Tágas, ugyanezt a képet lehet is látni, hallani, hogy aki szeretne kényelmetlen tölteni további előadásokat, akkor javasoljuk, hogy ezt keresse meg. Itt a kijáratról szembe kell átmenni a szemben levő épületbe, és egy bal kanyarral segítünk egyébként oda találni, tehát hogyha valaki ebben szeretne megoldást, akkor szívesen segítünk. Szeretettel köszöntök én is mindenkit, Várfalvi Marianna vagyok, az Országos Közegészségügyi Intézetnek, vagyis ennek az intézetnek, ahol éppen vagyunk, egyik munkatársa, és akkor mindjárt folytatnánk is a délelőtti szakmai programot. Szeretném konferálni Bulyáki Tündét, az ELTE Társadalomtudományi Kar munkatársát, oktatóját, aki a Traumák és felépülések című előadást fogja megtartani. Fogadjuk őt szeretettel. Köszönöm szépen az Egyrésztről köszönöm a lehetőséget, hogy ebben a 15 percben bemutatásom azt a kutatást, ami a PhD témám kutatása. Igazából a felépülés történetek az, ami a célkutatásom fókuszában áll. A traumák, ez a fő fókusz a kutatásomnak, hogy nyilvánvaló, hogy ezekkel is szembe találtam magam az életkutatási feldolgozása során. Ezért azt gondoltam, ha már ennek a konferenciának ez a fő témája, hogy erről is szeretnék önöknek beszélni. Szeretnék köszönetet mondani Juditnak, illetve Szabó Lajosnak, aki most nincsen itt, aki ebben a kutatásban azt gondolom, hogy nagyon sokat motivált engem, hogy létrejön, illetve szeretném megköszönni azoknak a hölgyeknek és uraknak, akik beszélgető partnereink voltak, akik meséltek az életükről, akik önmagukra úgy tekintenek, mint felépült hölgyek és urak. Van, aki mosolyog, engem most biztat tovább, hogy haladjak az előadásommal. Igazából az előadásom első részében ezeken csak végig szeretnék pörögni, mert ez hosszadalmas lenne. A 15 percben nem fér bele az, hogy az összes pillérnek a tanulságait most meg tudjam osztani veletek önökkel. Igazából egy-egy szeletet választottam ki, amire úgy gondolok, hogy a felépülés szempontjából fontos tényező, és akkor itt csatlakoznék a konferencia első részében előadókhoz, hogy egy kis étvágyat csinálja, délután lesz egy workshop, aminek keretében tovább foglalkoznánk és elemeznénk ezeket a tényezőket, amelyek a felépülés után fontos szerepet töltenek be. Itt remény szeretet ez a cím a workshopnak, ahová várok szeretettel mindenkit. A kutatásom pilléreit azt gondolom, hogy mégiscsak úgy áthaladnánk, hogy lehessen látni azt, hogy azok az életinterjúk, amiket készítettem, milyen szempontokra támaszkodva valósultak meg. Hozzá kell, hogy tegyem, hogy Liebermani szlájdnak a felépülés értékek és szempontokra támaszkodva állítottam össze az életinterjúnak a szövegeit. Az első nagy csomópont volt, ez nyilvánvaló, hogy az élettörténetnek a megismerése. A második igazából az, hogy hogyan jelentkezik, miként éli meg az adott személy azt a mentális zavart, amivel együtt él, a tünetek, a tünetmentesség, milyen rehabilitációs szolgáltatásokat vett igénybe azon az úton, ami a felépüléséhez vezetett, milyen gyógyszeres terápiában részesül, mikor volt legutóbb állapot rosszabbodása. Az identitás viszonya megélt mentális zavarhoz, ez volt a következő fontos pillér, amiben a stigmatizációval is foglalkoztam, hogy hogyan viszonyulnak azok a mentális zavarral élő személyek, akik önmagukat felépültnek tekintik a stigmákhoz, érte őket bármilyen területen az életükben valamilyen hátrányos megkülönböztetés, illetve hogy ők mit gondolnak, hogy hogyan, milyen formában lehetne felvenni a harcot a
a stigmatizációval. Az életviteli készség, az önállóság, a hatékonyság, a kompetenciák szintén egy pillér volt, hogy hogyan töltik el a mindennapjaikat, milyen aktivitással, munka, tanulás, szabadidős tevékenységek, kapcsolati háló. Ez azt gondolom, hogy egy nagyon fontos része, és ugrok egy másik diára, a család, mint erőforrás, akikre lehet támaszkodni, akik végig kísérik az adott személyt azon az úton, ami a felépüléshez vezet. Ez egy nagyon fontos pillér. Erre is kíváncsi voltam, hogy hogyan tekintenek önmagukra, milyen az önbecsülésük azoknak a hölgyeknek és uraknak, akikkel beszélgettem, hogy hol látják a helyüket a világban, hogyan definiálják önmagukat, mennyire jelenik meg a személyes felelősségvállalás, az önmenedzselés az életükben, milyen belső erőforrások vannak, milyen vágyak, törekvések, célok jelennek meg, majd erre a későbbiekben még visszatérnek, illetve hogy milyen külső erőforrások a család mellett, milyen külső erőforrások azok, amik segítőként jelentek meg ebben a folyamatban. Itt nem csak az intézményi forrásokra gondolok, hanem az önsegítésre, az önsegítő folyamatokra. Mennyire jellemző az, hogy egy befogadó, egy elfogadó társadalomban élünk, mennyire jelenik meg az, hogy a személyes vágyainkhoz inspirációt kapjunk, hogy egy támogató környezet legyen körül bennünket, erre is kíváncsi voltam, arra a keretén, ami az élet realitásainak a keretét adja, és hát igen, a legfontosabb az, hogy mit gondol a felépülésről, és hogy milyen olyan állomások vagy tényezők voltak, amelyek az adott személy felépüléshez vezették, és a jövőbeli célokra való fókuszálás is megjelenik. Ezek azok a pillérek, amik mellett én dolgoztam, most ebből egy-kettőt, hármat hoznék be. Ugye a mai témánk az a traumák, azzal szembesültem az életünkbeli feldolgozása során, hogy akikkel beszélgettem, a traumáknak a sokszínűségét élték meg, egyrésztről az érzelmi bántalmazás, mint olyan, az elhanyagolás szintén megjelent, fizikai bántalmazás, szexuális bántalmazás, az anyagi javak megvonásával való bántalmazás, és hát a délelőtt folyamán már többször felhozódtak a transzgenerációs traumák, ezzel is lehetett szembesülni. Az előadásomat én úgy építettem fel, hogy sokkal többet mondom, hogyha nem én beszélek ezekről, hanem az életútinterjúból hoztam önöknek elemeket, amivel azt gondolom, hogy sokkal színesebbé lehet tenni az előadást. Ez egy családon belüli bántalmazás kapcsán egy interjúból. Örömteli gyerekkorán, nem tudom, olvasható vagyok, hogyha felolvasom. Olvassam? Örömteli gyerekkorán emlékszem, de sajnos az én anyukámat bántalmazta az apukám, és én erről nagyon sokáig nem beszéltem. Valószínű tabunak tekintettem, vagy szégyeltem, vagy arra gondoltam, hogy ez más családban is így van, csak nem beszélnek róla. Tehát voltak olyan éjszakák, amikor repültek a pofonok, és engem a pufogást nem akart anyukám, hogy halljam, átvitt a szomszédba aludni. És akkor én hallottam, hogy ő kiabál és sír, és veszekszik az apukámmal. A lépcsőállba kihallatszott, és én a szomszéd családba kellett, hogy aludjam, amik nagyon rossz éjszakák voltak. Erre nagyon rosszul emlékszem vissza. A következő példa az érzelmi elhanyagolásra. A mai napig az apukám nem is akar velem találkozni, hárítja a találkozásokat, nem mondja a kezdeményezéseimet, és ezt is egyfajta bántalmazásnak élem meg. És ez nekem olyan borzasztó fájdalom, hogy ennyire nem kíváncsi, hogy ennyire ignorál az életéből a saját apukám, hogy ez nekem nagyon nagy fájdalom feldolgozni, hogy ennyire nem kíváncsi az életére. A transzgenerációs traumákra egy következő példa. Anyuik eltitkolták, hogy anyu zsidó. Decemberben tudtam meg, hogy harmadik generációs holokauszt túlélő vagyok. Februárban tudtam meg, hogy a nagyapám öngyilkos volt. Az apai nagynéni a nagymamámat okolta a nagypapa öngyilkossága miatt, elvették a gyereket tőle, anyut ő nevelte fel. Az elhanyagolásra egy példa, anyám kórházban hagyott, állami gondozásba kerültem. Fizikai bántalmazásra
És akkor bepörgött valamiért, és nekem esett a sodrófával, kitekertem a kezéből, és bevágtam a kemencébe. Az anyagi javakhoz való hozzáféréssel kapcsolatos bántalmazás. Szüleimnek nem is érdekelte a dolog, hogy anyagi segítséget sem kaptam, nem kaptam támogatást tőlük. Szexuális abúzusra. A sógorom rendszeresen folytogatott, bántalmazott, terror alatt tartott, rendszeresen járt hozzánk. Az evéssel meg mindennel piszkált, és nem mertem elmondani, hogy bántalmaz a sógorom. Apuék teljesen ellenem fordultak. Kamaszkoromban elhittem, hogy kövér vagyok, csúnya vagyok, nagy a fejem, amiket mondott. Odáig fajult a dolog, hogy nem ettem, eleinte csak nem volt étvágyam, de 16 éves koromra 36 kilóval kórházba kerültem. Egy következő trauma, én teherbe estem, és el kellett vetetni a gyereket. Amikor fiatal voltam és szerelmes, nem értettem a dolgokat, zsidó gyerekem lett volna, de mivel nem vettem fel az ő zsidó vallásukat, nem szülhettem meg a gyereket. Óriási trauma, amikor valaki elveszíti a gyerekét. Nem mehettem haza terhesen, nem volt hova menni, vártam a gyereket. Mérhetetlen torzulásokat okoz egy abortuszos nő élete, nem feltétlenül önként végzi ezt az abortuszt. És azt gondolom, hogy az is fontos szembenézni, hogy mi is segítők hogyan traumatizáljuk nagyon sokszor azokat az embereket, akik az életében azért vagyunk jelen, hogy segítsünk és ne bántalmazunk. Az egyik úr, akivel készítettem az interjút, megosztotta, hogy neki egy addikciós problémája is volt, és ennek kapcsán eljutott egy drogambulanciára, ahol ezt mondta, elmentem egy drogambulanciára, egy olyan figurával sikerült összekeverednem, aki egy meleg pasi volt. Ő egy homoszexuális pszichiáter volt. A pasira úgy gondolom, hogy visszaélt azzal, hogy én akkor még milyen életlen voltam. Ölelgetett engem, de mivel én heteroszexuális vagyok és a lányokhoz vonzódok, és ezekkel a dolgokkal nem tudtam mit kezdeni. Megölelt és kinyitotta a száját. Én ezektől úgy viszonyogtam. Etikátlanul viselkedett az a pofa, ráadásul elmondása szerint alkoholista volt. De haladhatunk tovább. Az ápolók is fizikailag bántottak engem, és nagyon-nagyon rossz volt is. A következő, ami szintén egy szakember által megvalósuló bántalmazás, az orvos azt mondta, hogy magának otthon csendbe kell lennie, tűrnie kell. És azt csinál magával a családja, amit akar, mert maga egy pont. Meg hogy maga nagyon vigyázzon, mert bármit magára süthetnek. Azt gondolom, hogy a traumák sokszínűségét láthatjuk. Én is hoztam most egy kis filmet, remélem, hogy sikerül is játszani. Mészáros Mártának a filme, nem tudom, hogy ki látta, az Aurora Borealis, ami az északi fény. Ebből hoztam, remélem, hogy sikerül bejátszani, ha nem, akkor meg hívjáltam, de bízom benne, hogy... 16 éven aluliak számára nem ajánlott. Mikor halt meg? Talán fél óráig. Nem, senki sem.
valaki ezt a filmet megnézi, igazából... Használd a mikrofon. Bocsánat, elrakottam ezt. Szóval, hogyha valaki ezt a filmet megnézi, tényleg ajánlom mindenkinek a figyelmébe. Nekem ez egy egynapos hatással, még másnap se tudtam igazából az élménnyel mit kezdeni. Azt gondolom, hogy nagyon jól szemlélteti ez a film, hogy a transgenerációs traumákkal, ha nem kezdünk semmit, akkor a tabuk meg jobban elmélyítik ezeket a traumákat, és hogy igenis azzal, hogyha elkezdünk foglalkozni a traumákkal, az visz minket előre, hogy boldogok tudunk lenni. Én azt gondoltam, hogy egy kicsit felkeltem az érdeklődéseket, hogy nézzék meg ezt a filmet. A traumák után, amivel szeretnék egy picit foglalkozni a jelen előadás keretében, az a stigma. Ugye a pszichoszociális fogyatékossággal élő emberek, bár ez is egy újabb címke, amivel valaki egyetért, valaki pedig nem, hogy az ő életükben a felépülés után egy nagyon fontos akadály lehet az a stigma, ami a mentális zavarhoz kapcsolódóan megjelenhet. Az interjú alanyokkal való beszélgetés kapcsán, amit láttam, találkoztattam megélt stigmával, illetve az önstigmatizációval. Erre újra hoztam példát nektek önöknek. Másképp bánik a közvéleményes szívbeteggel, vagy azzal, akinek ideg-összeroppanása van. Nem vagyunk tisztában a szavak valódi jelentésével, az emberek félnek, kirekesztik az ilyen embereket. Végigélni ezt is nagyon nehéz. Következő. 10 perc után azt a diagnózist adta, így mondta, hogy maga elmebeteg, maga paranoid szkizofrén, és hát igen, még azt hozzá kell tenni, hogy annyira eldurvult a dolog, hogy bebújtam az asztal alá, hogy önnek megölni. Következő stigma. Az orvos az édesanyjának azt mondta, hogy maga lányából soha nem lesz egész ember. Tehát főiskolára járni nem lesz családja, nem lesz önellátó, és akkor haloperidol nevű gyógyszertől kaptam gyógyszer mellékhatást, és 100 áram volt, és folyt a nyálam. És olyan kiszolgáltatott helyzetben ott álltam az anyukám mellett 100 árral, folyó nyállal, és mindent hallottam, amit a főorvos úr mondott. Ideges voltam, csak így akadozva, így tudtam beszélni, és olyan kiszolgáltatott volt ez az egész helyzet, és mindent értek, ami a fejem fölött elhangzik, és semmit nem tudok ellene tenni. És akkor én még megfogadtam, hogy én nem hagyom ezt, hogy így legyen, és hogy én küzdeni fogok az ellen, hogy én belőlem teljes értékű ember legyen. Az előző és ez a stigma is igazából szakemberek által kapott stigmát jelenik meg. Én az első órán beismertem, hogy mi a betegségem. Meg akartam előzni a dolgokat, azt hittem, hogy mindenki látja rajtam, hogy tudatosodásom van. Ez az önstigmatizációra is egy példa. Anyukám mondta, hogy ő megmondta, hogy bolond vagyok, az orvosok megmutatták, hogy nem az ő nevelése miatt. Én azt gondolom, hogy a családnak fontos megerősítő szerepe van, de azt is láthatjuk, hogy ezzel is szemben találhatjuk magunkat a családon belül is stigmatizációt megélni. 2-szer munkanélkül lettem, emiatt. Az első kórház után munkanélkül lettem, és a második után is. Irodai adminisztrációs munkám volt, könyvelés. Bántani nem bántottak, látszott, hogy bajom van. Aggódtak értem, de nem tudtak mit kezdeni velem. Másik munkahelyemnél is leépítés volt, de ott nem is akartak mit kezdeni velem. Mesélték, hogy az elődömmel is pont ez történt, és másodjára ezt nem akarják. Itt már nagyobb szerepe volt a betegségnek. Tehát itt a munkahelyi stigmatizációt lehetett látni, és hogy mit gondolnak az interjú alanyok a stigmatizáció kezelésével kapcsolatosan, azt kell, hogy mondjam, hogy egyrésztről a stigmatizációra visszatérve, hogy én sokkal rosszabbra sokkal rosszabbra számítottam, mint amivel az interjú alanyokkal való beszélgetés kapcsán gondoltam. Tehát kevesebbszer láttam stigmatizációt, mint ahogy gondoltam. A stigmatizáció kezelésére az interjú alanyaim többsége azt hozta fel, hogy
fontosak lennének a tájékoztató, felvilágosító, edukatív előadások, ami ugye az Ébredések Alapítványnál van, és középiskolákba szoktunk járni, tapasztalati szakértő kollégákkal, és ebben az idézetben is ez fogalmazódik meg. A következő lehet a stigmatizáció kezelésére. A felépülés része lehet, hogy az ember az önstigmatizációt, az kicsit átlíti azt a határt, amivel hát egy nagy-nagy dolog, hogy így elfogadtak barátok, és mellettem maradtak. Jól vagyok, és járok konzultációra, és tudok úgy élni, hogy nem kell szégyelnem magam, mert másoknak is van ilyen problémája. Nem vagyok egyedül, így is lehet élni, nincs mit szégyelnem, de nem velem nagy dobra. Mit jelent a felépülés? Behoztam egy pár idézetet, amivel azok a hölgyek, urak hogyan definiálják maguknak a felépülését. A felépülés azt jelenti, hogy kihozom az életből a maximumot, ami nem törvényellenes, olyan életet élek, ami színes és jól érzem magam. Tünettel vagy tünet nélkül történik, ez nagyjából lényegtelen. A lényeg az, hogy jól érezzem magam az örömömben és az életemben, nekem ez a felépülés. Megértést, megértem, hogy mi történt, és ennek megfelelően miért történt, és ennek megfelelően tovább tudok lépni. Pozitív szemlélet, van miért csinálni, jól érzem magam, sikerem van, hasznos tagjának lenne a társadalomnak, nem lógok ki a sorból, és ez jó, helyt tudok állni, nem vagyok áldozat. Haladok ezzel, mert az idő az fogytán van, tehát nagyon sok színű, amiben egyrészt az önhatékonyság megerősödését lehet látni, bölcsesség és értelem, második esély az újrakezdés. Én tudom a saját életemet irányítani, igazából sokszínű az, ahogy definiálták a hölgyek urak a felépülés fogalmat. Milyen elősegítő tényezőket lehet találni az életútinterjúk elemzése során, amilyen pillérek megjelentek az egyrésztről az akaraterő, az önhatékonyságnak a hite. Nagyon édes volt az egyik úr, akinek korábban én voltam a segítője, még az Ébredések Alapítvány előtt egy átmeneti hajléktalan szállón dolgoztam, és az úrral ott ismerkedtem meg, és utána jött tovább az Ébredések Alapítványhoz. És amikor ez a pillér körvonalazódott, akkor ő azt mondta, hogy az én felépülésemhez én kellettem. Jó, hogy Tündike járt hozzám, de ahhoz, hogy én felépüljek, ahhoz én kellettem. Hát azért ezzel azt mondom, hogy igen, fontos, hogy akaraterő és önhatékonyság, örömteli célok, ez is egy baromira fontos. Az egyik úr, akinek szintén a segítője voltam, azt mondta, hogy tudod, nekem apám azt mondta, hogy végezzem el a 8 osztályt, és utána menjek el építőiparba dolgozni. És akkor, amikor ti a családgondozás keretében kijöttetek hozzánk, és azt kérdezted, hogy milyen örömteli céljaim vannak, akkor döbbentem rá, hogy én vágyhatok arra, hogy legyen célom. És ott sétáltam a CEU mellett, és az volt bennem, hogy milyen jó lenne ide járni, tanulni. És utána ez a fiatal úr szociális munkás lett, és jelenleg terepen dolgozó kollégaként köszönhetem. Vagy egy másik örömteli cél kapcsán az egyik hölgy azt mondta, hogy jó, kedves volt az engem segítő pszichiáter, de úgy tekintek rá, mint egy atrogén ártalomra, mert hogy nem kérdezte meg tőlem, hogy én mit szeretnék, hanem azt mondta, hogy induljunk el, százalékoltassa le magát, védett foglalkoztatás, tök jó. Az Ébredések Alapítványhoz eljött a közösségi pszichiátriai szolgáltatást igénybe véve, megfogalmazta, hogy itt volt ez az első hely, ahol megkérdezték tőlem, hogy én mit szeretnék, és most pedig képzőművészként találta meg az örömét. És ennek mentén haladva azért azt elmondta, hogy 19 évet az életéből kidobhatott a kukába, mert nem azt csinálta, amire ő vágyódott. A támogató család és baráti kapcsolatok, ez is egy nagyon fontos pillér. Lehetett látni az interjú alanyaim közül 2 esetben volt az, hogy nem volt ilyen támogató háttér. A legtöbb esetben családok, barátok, munkatársak jelen voltak, akik erőt adtak és nem hagyták el
azokat a hölgyeket, urakat, akik a felépülés útján haladtak. Inspiráló, támogató személy. Ezzel is szembesülni lehetett az életútinterjú feldolgozása során, hogy volt, ahol egy rajztanár volt, aki inspirálólag hatott, volt, ahol a védett foglalkoztatásban dolgozó főnök volt, aki mondta az interjú alanyomnak, hogy fejezd be a tanulmányaidat, fejezd be, indulj el. Tehát az inspiráló személyek igenis fontos tényezőként jelennek meg a felépülés útján. Közösségi pszichiátriai ellátás, családgondozás. Volt olyan interjú alany, akinek 20 éves korában kezdődtek a mentális problémái, és 38 évesen tudta meg először, hogy neki igazából mi az a probléma, amivel együtt kell élnie. Az interjú alanyok ezeket a stratégiákat behozták, hogy a felépülésük útján igenis ezek fontosak voltak. Különösen a pszichoedukációt emelték ki, az asszertív kommunikáció, a készségfejlesztést, tehát igazából azokat a stratégiákat, amik a közösségi ellátásban megjelennek. Elfogadó, támogató, reményt adó segítő kapcsolat. Azt gondolom, hogy ez is egy baromira fontos dolog. Elárulok egy titkot, az összes interjúanyunknak Judit volt a segítője. Csak véletlenül így van. És az interjúból az kiderült a számomra, hogy az az elfogadás, az a reménynyújtás, az a hit, amit egy segítő közvetít, ennek baromira nagy szerepe van a felépülésben. És azért szeretnék mindenkit arra biztatni, hogy úgy segítőket, kollégákat, hogy ezen az úton valahogy így legyünk jelen, valahogy úgy tudjunk segíteni, hogy egy olyan embertársunknak, akiktől azt gondolom, hogy mi valamire sokat tudunk tanulni, valamivel hozzá tudunk járni, a szakmai tudásunkkal hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy ők is boldogabbá váljanak. A következő az önsegítés, sorstársi segítés. Itt ez is egy fontos pillérként jelenik meg. Voltak olyan interjú alanyaim, akik a hanghalók csoportra jártak, és nagyon érdekes volt számomra, hogy nem a módszertant emelték ki, hogy az, ami segített neki, hanem azt, hogy a csoportvezetők, és akkor itt például Istvánra nézek, aki az egyik csoportvezető, hogy István ott volt, és bármikor oda lehetett fordulni hozzá, és lehetett segítséget kérni. Az önsegítés úgy is megjelent az interjú alanyaimmal való beszélgetés során, hogy nem a sorstársi csoportban való eljárás, hanem hogy önmagamon hogyan tudok hatékonyan segíteni. A spiritualitás is megjelenik fontos tényezőként. Volt olyan interjú alany, aki buddhistává vált, és a buddhizmus vezette őt a felépülés útján. Volt, aki katolikusként az adott erőt neki, hogy a Jóisten meg fog segíteni, és hogy ez, amiben most vagyok, ez most van, de ez változni fog. És a munkavállalást hozták be nagyon sokan, hogy nem csak az, hogy pénzhez juthatok, hanem maga az a dolog, hogy emberek között vagyok, és értékesnek érzem magam. A délutáni workshop folyamán, mert most erre nem lett volna idő, hogy én ezekre újra hozzak még több példát, a workshop során erre lesz módunk, tapasztalati szakértő kollégáimmal, és még két dolog, hogy érdekes, hogy jutott eszembe, és tényleg leteszem a mikrofon, hogy akikkel beszélgettem, közülük 2 szociális munkások lettek, 5 tapasztalati szakértők és sorstársi vagy önsegítő csoportot vezetők, és nagyon számomra nagyon megragadó volt, és szép gondolatokat fogalmaztak meg a kollégák, amit azt gondolom, hogy professzionális segítőként is nagyon fontos lenne megragadnunk és magunkévá tennünk. És az is egy nagyon érdekes volt az egyik hölgyel való beszélgetés során, aki azt mondta, hogy onnantól kezdve nem tekintek traumaként a mentális problémára, amióta azt látom, hogy ez egy olyan tudást adott a számomra, amivel segíteni tudok másoknak. Köszönöm a figyelmet! Nagyon szépen köszönöm Bulyáki Tündének a nagyon sokszínű előadást, és akkor kicsit önmérsékletre kérem a
résztvevőket, majd inkább szünetbe kérdezzük az előadót, és akkor átadom az üléselnöktársamnak. Köszönöm szépen, és azt mondom, hogy a mai nap egyik fénypontja következik. Szeretném bemutatni Kaszás Jánosné és felkérni, hogy jöjjön közénk, és hát azt hiszem, hogy olyan saját felépüléséről fog minket tanítani, vagy majd meglátjuk. Azt viszik magával, amit szeretne. Köszönöm, hogy mindenki is elmondhatom az élményeimet, tapasztalataimat. Hát akkor én azt hiszem, hogy bele is vágnék, mert nagyon elszaladt az idő. Tulajdonképpen így ugye, hogy sokszor volt az életem során, hogy a traumák tesztében éves észleléseim voltak, hangolás formájában többnyire, és hát elkezdtem egy kicsit ebben is így játszadozni tulajdonképpen, hogy a traumát mihez tudnám hasonlítani. Ugye mindannyiunk élete során volt olyan helyzet az életükben, amikor szétrekedésünk volt, szorulásunk volt. Milyen nehéz is az a helyzet, hogyha bennmarad, ugye, akkor tudjuk, hogy meg tudja mérgezni az egész helyzetet. Tulajdonképpen ehhez tudnám hasonlítani a traumát. Ugye a szakemberek formáltatják, fúgítgatják, és a végén kijön. De ugye a munka nagy részét azt mi tesszük meg, de tulajdonképpen mi ülünk órákat a WC-n. Ugye azt tudni kell, hogy ez egy hosszú folyamat. És ugye minél tovább marad, annál nagyobb kárt tud okozni a szervezetben. Én most is érzem a hatását, mert épp a minap derült ki, hogy olyan allergiás reakció lép föl minden egyes allergén anyaggal kapcsolatosan, hogy tulajdonképpen egy adrenalin injekciót kell magamnál hordani. Én úgy gondolom, hogy az életem során felgyűlömlett trauma, ez is erre utal tulajdonképpen, hogy a mérgezés volt folyamatosan az életem során a szervezetemben, ami ugye a szervezet se olyan, hogy tudja regenerálni a problémákat. Én úgy gondolom, hogy ennek következtében lehet ez az allergiai problémám is, mint ahogy nagyon sok más is. Így kitérnék egy-egy traumára. Én fontosnak tartom kiemelni, hogy ugye nekem volt lelki, fizikai és szexuális bántalmazás az életem során, nem is egyszer. Én úgy gondolom, hogy a fizikai fájdalmat ki lehet kapcsolni. Ami tulajdonképpen, mondok egy konkrét példát, ez a férjem mellett történt, hogy úgy kicsavarta hátra a kezemet, hogy eltört a kulcsontom, és nem mentem orvoshoz, mivel hogy ilyen beszűkült állapotban voltam, és arra összpontosítottam, hogy túléljem a napokat, és ilyen apróságokkal nem volt időm foglalkozni. Így jó napon elmentem a munkahelyre, elvégeztem a munkám és hazamentem. Ha nem jött utána a férjem is kezdett előtt velem óvítani. És tulajdonképpen az Alapítvány, mint segítőszervezet, olyannyira játszott szerepet az életemben, hogy tulajdonképpen az, hogy én egyfajta bizalmat kezdtem az Alapítvány felé táplálni, és általánosan talán innen indulok el felépülésem. Van egy nagyon kedves kollega, Szepesi László, aki tulajdonképpen tudni kell, hogy mondhatni, hogy akkor szinte neki köszönhetem az életem. Tehát tulajdonképpen szabad idejét nem számítva, előtt a saját kocsijába is eljött, értem a férjemtől kimentett és elvitt egy védőszállásra. Én úgy gondolom, hogy ez egy olyan bizalmat alakított ki köztem és az alapítvány között, hogy innen már elindult egy folyamat. Azt el kell mondjam, hogy mivel az élet nem egy habos torta, és folyamatosan élnek traumák, nem is kell messzire menni, kilép az ember az utcára, és ha csak nem olyan társa van rajta, már megjegyzést tesznek az emberek. Én úgy gondolom, hogy hát megpróbáltam átkonvertálni ezt az egész traumát, és éppen a napokban utaztam, amikor elkezdtem gondolkodni, hogy nem lehet, hogy engem a traumák madzagon rángossanak. Nem lehet, hogy rólam beszéljenek, mert hát ha rólam beszélnek, bocsánat, leszarok, beszéljenek, ha jól esik, beszéljenek. És tulajdonképpen rájöttem arra, hogy ha tudatosan elterelem a figyelmemet arról, hogy az emberek engem figyelnek, teljesen megváltozik körülöttem a világ.
ami valójában nem a világ változik meg, hanem az én nézőpontom. Ugye sokszor az utazás nehezemre esik, és mindig kitalálok valamit, amivel elterelem a figyelmemet, és nem szorulok annyira. Mert ugyanis avval is küzdök, hogy ugye megjegyzéseket kapok, ami nem mindig fedi a valóságot. És volt olyan, hogy mentem a metrón, és azt mondtam, hogy hány embernek van koszos cipője. Hát hirtelen rengeteg koszos cipője találtam. Ugyanez a szemüveggel is hirtelen rengeteg szemüvegesen, tehát rájöttem arra, hogy ha a tudatomat valamire ráfókuszálom, akkor egyszerűen kiszélesíti a látókörömet, és azok, amik a fejemben vannak, azokat elnyomja. És úgy gondolom, hogy ha a tudatommal sikerül elérni azt, hogy egy más rálátást érjek el a külvilág felé, akkor egy egész világ fog előttem kitárulni. Ami nem mondom egy hosszú folyamat, tehát még mai napig is küzdök vele. Azt muszáj elmondanom még, hogy ugye a sorozatos verések, bántalmazások következtében, amiben volt szexuális bántalmazás, volt lelki terror, volt benne ugye fizikai csonttörések a férjem mellett. Érdekes dolog volt, mert nem beszéltem. Tehát tulajdonképpen, hogy ezt ugye a doktor jobban tudja, mert így szoktunk erről beszélni, hogy milyen voltam akkor, és ugye mesélte, hogy ha azt mondtam, hogy minden rendben, semmi nem volt rendben, azonnal be kellett menni a kórházba. Tulajdonképpen így zajlott. És ugye mivel én nem kommunikáltam a környezetemmel, tehát csak a nyomokat látták az emberek, hogy sérülések vannak rajta. Ez is egy érdekes dolog volt, mert ugye úgy derült ki, hogy ver a férjem, hogy az egyik orvos elment az alapítványtól, és úgy adott át, hogy figyeljetek oda, mert az icát veri a férje. És mivel hogy én nem beszéltem, és ugye én is beleestem abba a hibába, mint más bántalmazott nő, hogy védtem a férjemet. Tehát ő számomra egy szent ember volt, aki megérdemeltem. Tehát inkább az volt, hogy megérdemeltem. Na most azt hozzá kell tennem, hogy nekem barátaim, családom nem volt. Én állami gondozásban nevelkedtem. És én úgy gondolom, hogy hogy is mondjam, hogy ennek így kellett történnie. Tehát soha nem azon gondolkozom, hogy te jó ég, mennyi fájdalmon mentem keresztül, mit tanultam belőle. És hogyha így fogom föl, és nem úgy, hogy hú, te szemét, ez jó Isten, hogy ennyi csapást ér rám, hanem úgy, hogy minden egyes dolog megpróbáltatás volt, teljesen más látókört nyele számomra a világ. Tehát egy teljesen más világ kezd kinyílni. Tulajdonképpen a nehézség ugye ott kezdődött, hogy nem bíztam az emberekben. Bizalmatlan voltam az emberekben, és azáltal féltem is tőlük. És hosszú-hosszú évek után rádöbbentem arra, hogy nem is olyan ijesztő ez a világ. Tehát miért ne beszéljek? Hát azért adta jó Isten a számot, meg hangot, hogy beszéljek. És elkezdtem beszélni. Ami tulajdonképpen már odáig fajult, ha mondhatom olyan olyan mód, szóval, hogy asszertív kommunikáció továbbadásában is részt veszek. Tehát én úgy gondolom, hogy ennek a folyamatnak nagyon kitartónak kell lenni a segítőknek. Tehát volt egy pszichológus, aki éveken keresztül folyton ugyanazt és ugyanazt mondta el nekem, hogy Ica, már ilyen előfordult máskor is. Soha nem reagáltam rá, minden egyes alkalommal újra és újra kezdte. És 8 év eltelte után hirtelen minden bejött az agyamba. Tehát én úgy gondolom, hogy hagyni kell, még én például hagyni kell azt, hogy saját magam jöjjek rá arra, hogy nekem mi jó. És hogyha el tudom érni, akkor egy más világ fog előttem is kitárolni, meg a környezetem előtt is. Úgy gondolom, hogy nem minden esetben a gyógyszeres megoldása jó, hanem úgy gondolom, hogy elég csak egy beszélgetés, egy jó szó. Én úgy gondolom, hogy az én felépülésemben, ha volt rész, ha volt
csúnya szó, minden egyes szó, mondat hozzájárult ahhoz, hogy én most itt állhatok, és önök előtt beszélhetek. Ugye a emésztést már erre meg is magyaráztam, hogy ezt a kérdést már meg is emésztettem a traumával kapcsolatosan, de én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon hosszú folyamat, életem végéig, és ez egy nagy hazugság, ha valaki azt mondja, hogy traumákat el lehet felejteni. Nagyon jó. Ez mindig velünk lesz. A dolog az, hogy együtt tudunk-e vele élni, és át tudjuk-e formálni. Tudunk-e másképp cselekedni, hogy ez ne forduljon elé legközelebb. Tudunk-e együtt élni vele. Ki tudunk-e úgy élni az ajból, hogy nem az jut eszünkbe, hogy hú, nem már megint kezet fog rám emelni valaki. Tehát én úgy gondolom, ha a félelmeimet le tudom küzdeni, akkor már felépültem bizonyos részben. Én ezt tudnám így, és zárásként még annyit, egy pár szót szeretnék egy lehetőből idézni. A traumára nincs kötszer. Egyszer megéli az ember, utána folyton ecsetel. Nem olyan, mint egy nápha, elgyújult orr, amit ennyit hetek csökken tőle, amikettől is. Köszönöm szépen a Csak annyit szeretnék mondani, hogy nagyon-nagyon büszke vagyok arra, hogy itt szállal együtt dolgozhatni, és hogy az lenne jó, hogyha mindenkiben lenne ennyi erő és küzdés, mint amennyi benne van, mert akkor sokkal jobb lenne az élet. Köszönöm szépen, azt mondom, hogy nagyon sok minden kapcsolódik majd a mai témához, és biztos sokszor fogjuk Ilonát idézni, és hogy nagyon pontos az, ahogy leírja, hogy éppen a trauma érzelemtelenít minket, illetve hogy kiüti még a fájdalom testi élményét is, és hogy ugye, amikor a traumát akarjuk feldolgozni, akkor azért meg kell találnunk az érzéseinket, még mielőtt tovább lépünk, és meg kell küzdenünk. Na de hát fölvezettem a következő előadónkat, akinek összeomlott a házának a teteje a minap, ezért nem tud személyesen itt lenni. Roberto Mezzina, a Trieszti Pszichiátriai Központ vezetője, ahol hát talán egyedül a világon megcsinálták az erőszakmentes pszichiátriát. Okay. Can I start? Okay, I will put the slides. Just a minute. Okay, so I can start. Yes? Okay, thank you very much, Christoph. Robert. Okay, I'm sorry, I apologize not to be there, but it's a great honor for me to be part of your important conference on community psychiatry and Mentálhigiénés in Budapest. The title of my presentation is The Human Rights Approach and the Human Development. What is the lesson of psychiatry? We will start with Franco Basaglia, the picture of the pioneer in Trieste, our master who taught a human rights-based approach. At that time, this was not precisely the way of saying that. It was the criticism toward the asylum that Basaglia put in practice, starting from his very deep phenomenological background. But the institutionalization is still very important. We think it was a starting point for human rights, and even now it's a necessary step
step that means substituting community for hospital care and voluntary for voluntary care. This is a basic definition. This could break the traditional nexus between the custodian of psychiatry and denial of human rights and social exclusion that is connected to it, or marginalization in institutional facilities and generally in mental health care. So to this end, the WHO has launched it's an important program aimed at improving both quality and care and human rights conditions in inpatient and outpatient mental health and social care facilities, and also to empower organizations to advocate for rights. The health specifically to promote human rights, recovery, independent living in the community, support improvements on the ground at the policy level, and to promote participation of people with mental health conditions. The CRPD is the framework of this initiative, and it's an important step because, as you all know, it's the first high-level international legally binding standard which aims to promote, protect and ensure the full and equal enjoyment of all human rights and fundamental freedoms by all persons with disabilities, includes those who have psychosocial disabilities. That's the way of defining that today. Among its specific article, we have particular relevance are for the field of mental health, the right to liberty and security of the person, the right to equal recognition before the law, and the right to enjoy the highest attainable standard of health, and the right to respect for physical and mental integrity. So it's important, CRPD, because it's a balancing point between the right to receive adequate care and the right to all fundamental rights. There are some critical points that have been highly debated and hardly debated. One is the voluntary treatment, because sometimes the need for treatment is intended to receive human rights considerations in many aspects of psychiatric practice. But we think that in our heritage, freedom from coercion and going toward voluntary care, involvement of person is a basic start. So we think it requires a systematization of a number of strategies, including supported and joint decision making, living wills and so-called advanced directives, the therapeutic alliance, the plan for recovery and wellness. Anyway, the application of joint support and decision methods in practical care and developing alternatives to seclusion and restraint. So, no restraint and locked doors. We know that there are lots of guidelines, recommendations, protocols in many parts of the world and in many services in order to reduce and control cross-treatment. Now it's a new sensitiveness to these things, but we should move toward an idea, which is a general idea of no restraint, a general framework. That means for us, for instance, to apply an open door policy at all levels of the system, recognizing the dignity and rights of the individual. It shouldn't be treated as the object of the institution, as Franco Basaglia wrote in 1967, the object of the asylum. It's like any object that stays inside the total institution. So we have to overcome the contradiction of being put in confined places without the possibility to connect with the external world. And the issue of being locked, so having the keys on the part of the guardians, like nurses, some doctors, and all the apparatus that is sort of guardianship reside instead of the person, for the person, without any possibility of negotiation. But if I decide to open the doors, I have to convince you, involve you, I must enter into a dialogue in order to negotiate a solution. That's Marco Cavallo, one of the most important symbols of freedom in Trieste. So freedom and liberty is important as opposed to a vision of restraint. So we should focus on contrasting the possibility of using detention and compulsion, so legislation,
but also the presence of locked units in the hospitals, having a clear open door policy, having an easy access to services, having access to social rights, like housing, like work, etc., and starting with a discourse based on negotiation, dialogue. The open dialogue is important. So liberty is therapeutic was the motto in the first experience. This famous drawing, you see the cage and people getting out, freedom is therapeutic. And now we say freedom first, as in the research of the Trimbos Institute from the Netherlands. That means we should have freedom as a precondition of care. It's not an outcome, but it's a precondition that is able to overturn the control mechanism and supersedes them with people empowerment. So we should have a number of practices that can be developed, and there are some connections between words, key words like open door, open dialogue, free access, the engagement of the community and the co-production with all stakeholders, and definitely recovery, not only of the person, but of the whole system. That means a whole system change. So the right to care is a fundamental right. The WHO has pointed out in 2001 in the famous report for mental health, stop exclusion, their care, but it should be put in the context of general rights. That's what the special rapporteur on the right of everyone to enjoy the highest attainable standard of physical and mental health declared in a few months ago in a very important report that's now highly debated, saying that the crisis in mental health is not just a crisis of individuals, but it's a crisis of a number of
Roberto Mezzina a CRPD-ről, ami a fogyatékos jogokról, az ENSZ adta ezt ki, és ezt Magyarország is aláírta és ratifikálta, de a legtöbb országban nyilván mindenki majdnem aláírta, ezért nagyon nagy nehézségekkel küzd abban, hogy megvalósítsa azt, ami abban le van írva, ahol gyakorlatilag teljes egészében tiltják a korlátozás és az erőszak minden formáját a pszichoszociális fogyatékossággal élőknél. És hát ez egy olyan helyzet, ami gyakorlatilag teljesen szembe megy azzal, hogy magas biztonságú osztályok épüljenek Magyarországon, és ambuláns kényszerkezelés, mert hogy ezt az utat írná elő mindenkinek, amit Triesztben megcsináltak. És egyébként Olaszország nagy részén is sokkal jobban megcsinálták, tehát sok helyen megcsinálták. Tehát gyakorlatilag én azt hiszem, hogy nekünk Olaszországba kell menni, hogy nagyon szép és Olaszország, mert most jöttünk meg Triesztből, ahol az ő konferenciájuk volt, és csodálatosan sütött a nap, és kék tenger van, és mi a tengerparton laktunk, ott rajtunk kívül nem volt senki, mert mások nyáron mennek, de hát szóval nem csak azért érdemes Olaszországba menni, mert az egy jó és szép hely, hanem igazából ők az elsők ebben a mentálhigiénés pszichiátriai reformban szerintem. Nehézsége az olasz reformnak, hogy a magyar, vagyis hogy az angol százzal szemben ennek az orvosi szakirodalma sokkal gyengébb. Ez nem egy orvosi intervenciós, pszichiátriai intervenciós ellátási reform volt, hanem egy társadalmi forradalom, ami abból indult ki, hogy senkit nem lehet bezárni, korlátozni, halálra gyógyszerelni és lekötőzni. A Bazáliában már hallottunk, mert szokott jönni Torezini doktor is, megvan valakinek? Lorenzo Torezini, és nagyon szép előadásokat szokott erről a témáról tartani, és ő mesélte, hogy ugye Bazália Szárcsnak volt a tanítványa, és az egész szabadság eszme, ez tulajdonképpen az egzisztencialista filozófus környezetéből indult el, és nem véletlenül a 60-as években, amikor a szabadság és a forradalom sok más ponton is nagyon aktuális volt, akkor szökkent szárba. Tehát ők akkor indultak ezzel el, és hát Bazália... Hello? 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 Ciao? We go on? We can go on. Okay. Hopefully. Okay. Okay, so please, sorry. Yes, we were saying that there are other important things like exchange and cooperation. Two other words together with the issue of rights. It's important for, particularly for the social enterprises, for the development of social cooperatives in Italy, that is cooperating for common aims. That's very important in a view of a community, as well as the social capital idea. It's important because social capital refers to communities but also to individuals, which have to be supported in their actions and decisions. So it's composed by social networks and interaction, civil participation and commitment that can enable that cooperation among individuals. So it's a network of personal and social relationships that an actor, individual or group, possesses and is able to mobilize in order to achieve some goals and improve the position in the society, in the community, and in this case in health and social care. So it's a sum of relationship, but also it's measured by values like trust, reciprocity, and civil participation. Co-production is another important term that means particularly developing and delivering public services in an equal and reciprocal relationship between professionals and people using services together with their families and their neighbors. Because this recognizes people as assets and promotes reciprocity, giving and receiving,
and it depends on relationships which are enduring relationships. The social determinants we mentioned before, and these are interconnected with the level of inequality. The more inequality in the social factors are like income, housing, but also education, the higher there is inequality in risk. So if we want to improve the population mental health, we must reduce those risks for mental disorders. And these are accumulating during the life course, and there's negative effect, but also positive effect. So the positive developmental response to social determinants can reduce the risk. But we need probably a new episteme. That's the person, not the illness. We must have a person-centered paradigm that is based on the value given to the personal and social experience of the individual as citizen, and not on a paradigm of disease. And this person is in a social context, we know that. That means look at the whole life. All the aspects and the domains of life are inherent in this vision. So we have to create a whole system and whole community response. So what are the systems of support, what are the relationships in the community that can promote not only now visualization, but social integration using the coherent network of services and supports that are able to respond to citizen needs. The importance of empowerment, we know that from many declarations. Recently, the WHO Euro and European Commission developed an important document for empowering mental health, and particularly underlined that it's a multidimensional social process that involves individuals and groups to gain better understanding and control over their lives. And it's important that they are enabled to change their social and political environment to improve their health-related life circumstances. It's another way to speak about the social determinants, but putting the emphasis on the individual. So there is a population level, but also an individual level. That means that individuals should be self-reliant. They should participate in decisions. They have to be recognized in their dignity and respect. And they can contribute also the person with mental health problems to a wider community. The barriers for the empowerment. There are even ourselves can provide. For instance, seclusion and compulsion are used to regulate behaviors. They reconfirm the gap in power that the person who is using services can have. And they are driven by paternalistic attitudes, and very seldom, very rarely, they can provide access to opportunities and resources. So they are mostly clinically oriented rather than comprehensive or integrated. So we have to wonder about all these points and create, and anyway, go toward a low threshold, easily and prime access to services. So decentralization is also a culture, is a way of thinking, not just closing structures. Community care derives from an effort to overcome the separation between the illness and the existence of the person, the whole life of the consumer inside the community. And so we must use different strategies to restore those rights and create, for instance, new alliances between services and consumers. So consumers, users, and carers are not the enemy of service. They are the real engine. They are the real energy to help us to work better. So we must optimize exchanges in relationship, so create the possibility for a real participation. Trieste is the place where we work, is sort of, it was for 40 years sort of in-league experiment of an entire city. That means ensuring care within the community, with a full inclusion in the exercise of freedom, with open doors and without places of restraint. It's a WHO, World Health Organization collaborating center. It's a worldwide model that inspired and helped other countries to develop their systems, like Brazil, Argentina, and Spain, Yugoslavia, and it's still connected to all those practices as a point of reference. We just
had last week an important conference that was entitled The Right to Have a Life. So it's a town without a psychiatric hospital for now about 40 years, and it's a fully community-based services. And particularly I would like to underline, it's a place where in the services you can not have just the treatment of the pathology, but where anybody, a citizen with suffering, can live the interplay, the co-presence of health and mental health. They are part of life, and we should, of course, promote health, but also we cannot deny people suffering. So that's why a way of understanding the person as a whole. It's based on the community mental health center, working 24 hours, having beds. There are 4, each one with about 60,000 inhabitants, a small unit in general hospital with 6 emergency beds, and a service that coordinates all the initiatives for rehabilitation, residential care in the community with a few number of beds, but particularly looking at individual solutions like supported accommodation, housing, etc. And the partners are NGOs, social cooperatives, user-friendly association, clubs and recovery house. It's based on the concept of responsibility on that particular community. That means providing easy and facilitated points of entry and reference, which are the community mental health center, having a long-term, long view, a public health perspective, and having the active presence and mobility toward the demand. That means flexibility, continuity in care, response to crisis at home and in the community, providing comprehensive teamwork. So the whole life approach. These are some of the numbers, but I would like to underline there are open doors everywhere, very low number of people treated involuntarily every year, no homelessness in psychiatric users. They are protected from this point of view. They are involved in place and train the social cooperatives activities, and we use the personal health budget. The costs you can see are related particularly to social issues like social expenditures for income, for work grants, for training at work, and personal budgets. There are also savings. This system costs 60% of what was the cost of the psychiatric hospital because the expenditures are all in the community. So the Trieste approach to therapy, we can look at more closely, that it's ethical and rights-based, it's a dialogical, it's based on negotiation, involving the person in a reciprocal relationship that promotes the therapeutic alliance. It's based on the meaning of people suffering. That's we have to understand between the interaction of the actors involved. It's based on life stories and experiences. It also should be ecological and systemic. It must involve the social network and facilitate the social system to work. It must be holistic, as we said, the whole person. And in conclusion, is a shift from deinstitutionalization today to social inclusion and recovery. The open door choice is at any level. It has impact on ethics, evidence, and experience of people. It's an ethical start, but also has some evidence, having low rate of accident and offense, a better experience for people, more humane ways of dealing, but also for the operators and workers with mental health to develop alternative practices that are based on involving the person and creating a better habitat, a better environment that promotes relationship rather than being oppressive. So the mental health center is an example of this. It's an open door on the street where people can come in and get out, where a multidisciplinary team is based in that so-called normalized therapeutic environment. And it's a multifunctional service where outpatient care, mobile care, flexible care, as well as some in-house activities, group meetings, therapies, support, intervention can happen. It's one of the rooms of one of the center. So there is a shift from the concept of
traditional hospitalization toward the concept of psychiatry or hospitality that is based on more flexible rules mediated to the time of the experience of the user needs, having a relationship that are not ritualized like in the institutions and less unbalanced in power. So if we do that with the open door system, we can avoid the locked doors, isolation rooms, restraint, violence, etc. The personal healthcare budget is another important means that we have to have a personalized plan with attached an economic content that useful to engage the NGOs in producing a number of actions aimed at the objectives that have been developed in a discourse between the person with the problem and the service and the social network. We wrote about that. Also, we demonstrated that the social network intervention is very efficient and also effective in terms of enhancing relationships and promote a sort of snowball effect towards rehabilitation. The cooperatives have a number of activities, including museum staff, restaurant canteens, tailoring, cleaning, photo. They run a hotel. They are in the real market. So we think it's important that the service is able to network with the stakeholders, with family consumers, include peer support workers, and make this, with what we said, a co-production of services. This is the ship of the Barcolana. It's a famous regatta where one of the ships was sponsored for many years by cooperatives. That you can see the blue horse on the ship. So we go to the conclusion. We can say that institutionalization was not aimed at dismantling psychiatric hospital, but also the norms, the thinking that creates the person as a patient, as an object of that institution where it can be oppressed and neglected. And Franco Basaglia said very clearly in a conference, we want to change the schema that makes the mentally ill a dead body. And we try to turn the mental patient dead into the asylum in a living person responsible for his own health. Certainly one of the most important therapies to fight madness is freedom. That means basically recognizing the person in his space, in his rights, in his social role, and the valorization of all those points. So it was a starting point. But it still is a necessary step. So in the countries where there are still psychiatric hospitals, we must do this because we have to break that nexus between custodial psychiatry and the promotion of human rights and the social inclusion. So CRPD can be seen to idealistic and radical, but it should be applied toward a strategy that includes a number of elements. Whole life is a right to have a whole life. Means have opportunities and a perspective, a prospect of the person with whole life. The person has the same human needs of all of us. The person with mental health problem is like us. So the system in Trieste tried to do that, but we have also a number of innovative practices around supported decision making from Sweden to India, reasonable accommodation according to the justice, care and user involvement in care, co-production, dialogical approach like the open dialogue, trialogue in Germany and Austria, the assembly model in Italy, actual learning sets in UK, etc. So we think that comprehensiveness and community integration came first as regards to treatment specialization and fragmented services. We need that the action on social determinant is related to valuing subjectivity. So we don't mean only to work on the population level to improve the social factors, but make that the person can use in a meaningful way the support that he or she requires. So we must think about entitlements. We need a human and social development that could converge, not conflict with the substantive individual rights that have been advocated by the service user and disability organization, sometimes in a very hard way toward the establishment
So we should focus on the exclusion and work together to improve all these conditions. So a political and social action must be combined with a change in social practice and thinking in mental health and social care. These are our guys at the regatta. You can see young clients of our services. They go to meet a great experience and to meet the city when they did this experience of the regatta. And I will stop with this t-shirt that shows one of the most important motto we have, da vicino nessuno è normale, up close nobody is normal. We are all in the same ship. We must work together in a great alliance for change. Thank you very much. Thank you, Roberto. Valószínűleg erről sokat lehetne még beszélgetni, de nagyon megy az időnk, és én azt javaslom, hogy amiről most szó volt, arról abban a workshopban, abban a pszichiátri gondozók kerülnek terítékre Balcáros szervezésében Bulyáki modellálásában, aki a Magyar Széltárság jelenlegi elnöke. Lehet, hogy is én is azt hiszem ott leszek, lehet, hogy tudhatunk meg ezekről a témákról is beszélgetni, és még az előzőekhez, amikor szünetben, vagyis amikor megszakítottam egyet szólt, hogy szerintem nagyon fontos, hogy az olasz pszichiátriát emeljük föl, és valahogy inkább az angol elé, mert megcsinálták azt, amiről cikkeket írnak, és másfél meg olcsóbb az egész összes történet. Az olasz pszichiátria legolcsóbb, és most, hogy már sok éve, vagy nem is tudom, inkább évtizede figyelget, próbálom megérteni, hogy ott mi van, és azt lehet mondani, hogy azért sok mindent érítettünk itt a konferenciákon, hogy a szabadság paradigma, annak is van ára, hogy nincs olyan modell, amiben csak nyereségek vannak. És a másik azt jelenti, hogy abban is vannak, akik meghalnak, de sokkal többen viszont felépülnek, és összességében kevesebben halnak meg, de nagyon nehéz etikai döntéseket kell meghozni, amikor nem csukunk egyetlen alapítványt. És hogy nem lehet viszont ezt a kultúrát váltogatni a kontroll és bezárás paradigmával. Nem lehetünk egyik pillanatban börtönőrök, és a másik pillanatban megszabadság sérülők. És ez is egy nagyon fontos személyes tapasztalatom, hogy ha egyszer bezártuk a kaput, akkor utána már nem lehetünk ugyanazokat szeretnénk volna lenni egy kikapcsolatban, egy gondozásban, és hát nagyon sok más kérdés is fölvethető. A CRPD az egy nagyon nagy nyomás, tehát ez az ENSZ fogyatékos jogi egyezmény, mert ezt Magyarország és sok más ország is aláírta, és a többen figyelemmel kísérték például a Merényi Kórház akut osztályánál az ombudsmani vizsgálat eredményét, hogy ugye azt javasolt az ombudsman, hogy zárják fel ezt az osztályt, nem azért elsősorban, mert a radiátorhoz volt kötözve a beteg karja, szerintem egyébként mindenhol előfordul, mert össze vannak dolva az ágyak, hanem azért, mert a CRPD, az ENSZ fogyatékosok egyezmény miatt ez törvénytelen, hogy zárt osztály legyen. És ez elég fontos, mert most ez még csak egyszer volt, azt hiszem, de lesz még ilyen, és itt vannak jövő nemzetközi felügyelői a fogyatékosok egyezménynek, és akkor nagyon fogunk nézni, hogy most hogy ezekre akarják zárni ezeket az osztályokat. Tehát ez egy nagyon forró téma, és én mindenkit biztatok, hogy Trieszt 540 kilométerre van, és mindenféle tartanak olyan rendezvényeket, ahol megmutatják, hogy csinálják, hogy nem csak beszélnek róla, hanem oda lehet menni és megnézni, hol a beteg. Már még egy gondolat, hogy azért nincs annyi beteg,
Egyrészt a közösségi ellátás nagyon profi, és nagyon sok humán erőforrás van, de még mindig kevesebb, mint amiket mi Magyarországon használunk a kórházakban, meg a szociális otthonokban. De a másik, hogy a társadalom az elmúlt 50-60 évben, amióta ők ezt a műfajt űzik, átalakult. És ma nem arra jár az emberek, a segítők, mindenkinek az agya, hogy valaki, aki zűrös, az menjen be a pszichiátriára. Mert például szociális, idéztem Mezzina, szociális szövetkezetek vannak, ahol fociznak. És fogyatékos emberek, meg aki csehosek nagyon kellett, meg semmi dolga nem volt, vagy csak szeretne másoknak segíteni, vagy csak szeret focizni, ők együtt fociznak, és tulajdonképpen olyan körök alakultak ki a társadalomban, ahol nem engedik el azokat, akik bajba vannak. Hát ebből aztán még többet tanulhatjuk, azt hiszem. És szerintem most már gyorsan előadást adom, de erre már nagyon kevés idő van, ezért megpróbálok gazdaságilag és társadalmilag, meg azok között a dolgok között, amik hát nem prosperálnak. Ugye itt van egy olyan gazdaság Erdélyben, ahol mindent gazda csinál, és ha nincs villany meg víz, akkor is túlél. De hát ebből nem lehet nyereséget csinálni, ez nyilvánvalóan egy veszteséges üzlet, ha csak nem megyünk oda turistának. És hát azért azt lehet látni, hogy az elmúlt pár száz év társadalmi folyamatai valahogy ezt a prosperitás világot erősítették, és sokszor úgy néz ki, hogy hát az zűrös embereknek, meg a termelés nem segítő helyeknek, meg azoknak az állatoknak, amiknek a húsát nem tudjuk megenni, hát azokra nem annyira volt szükség, és így, hogy mondjam, a lúzerség az felújítja önmagát, ezt látjuk ugye a Rétes telepen, hogy onnan már nincs kiút, hanem generációkra előre lehet tudni, hogy ott is fog maradni az, aki ott született. Tehát mindkét kultúra kitermeli azért a lúzereit, mert a nagyváros is kitermeli, és akkor mégis úgy látszik, valami hiányzik ebből az oldalból, és a szerencsétlenség is nyilván kitermeli, tovább termeli, és hát egy nagy kérdés, hogy lehet valami jobb egyensúlyt találni. Na most hát tudjuk azt, hogy a hátrányos társadalmi helyzet, az urbanizáció elővetíti a mentális és más egészség problémákat, és az egyenlőtlenség nagyon fontos tényező, még fontosabb, mint egyébként az anyagi helyzet. És hát ez a kutatás, amit már máskor is idéztem, hogy ugye a London környéki bevándorlók körében 2,5-szeres a szkizofrénia gyakorisága, tehát a szkizofrénia, amit leginkább agyi betegségnek gondoltak a pszichiáterek eddig. Még az is nagyon reagál arra, hogy valaki bevándorló, de ez a 2,5-szeres az nem olyan nagy, mert ez ott ennyi, ahol a szomszédság nagyrészt hasonló emberekből áll. De ha nem hasonlóak, akkor több mint 4-szeres ez a kockázat. Tehát ha mondjuk fehérek között, vagy más évcsoportok között kell élni. Tehát ennyit számít az, hogy az ember otthon érzi magát, hogy
van-e saját kultúrája, hogy a szomszéddal össze tud-e jönni dobolni, van-e ilyen gong, amivel ilyen hangot kiadnak egymásnak, meg ilyesmi. És hát ebből sokat tanulhatunk, hogy mennyire használhatók azok a modellek, amikben az egész pszichiátria eddig gondolkodott, és más konferenciánkon még mindig ebben gondolkodnak. És hát egy kicsit szeretném a biológiai vonalat azért fölvenni, mert nem minden hülyeség, amit az orvosok csináltak, meg a kutatók, biológus kutatók, sőt, azt lehet mondani, hogy nagyon megerősítik ezt a szociológiai és szociális vonalat. Szóval a lényeg az, hogy a társadalomban is gyakran evolúciós törvények érvényesülnek, és a lúzerek, hát még lúzerebbek maradnak, vagy legalább annyira, ezt hallottuk már Bódis Krisztától és másoktól is. És hát tulajdonképpen a szociális hátrányok és traumák a distresszt, tehát a megterelő stressz által betegségeket okoznak. Tehát úgy működik a társadalomban az evolúció, hogy a stresszrendszereink feladják, még jó, ha kapunk sok szanaxoknak, kicsit lassabban adják föl. Azért ezt el kell ismerni, hogy ha már feladták, akkor ez egy túlélési forma, akkor is ennek nagyon sok mellékhatása van. Szóval feladják a stresszrendszereink, és ebben gyakorlatilag megbetegszünk, és 10-20-30 évvel korábban meghalunk. És ez meg is jelenik mondjuk a cigány férfiak körében, 20-25 évvel, azt hiszem, hogy 30 rövidebb az átlag életkor. És akkor van ez a Selye János, hogy Jenny, és elnézést, csak egy angol ábrát találtam, itt a stressz mutatja, hogy ez a normális szint. Itt van egy stressz helyzet, ahol tulajdonképpen fölébredünk, tehát elkezdünk rákészülni, hogy ezt a helyzetet megoldjuk, és akkor a stressz szint nő, és akkor után csökken. De ez már a kimerülés fázisa, és tulajdonképpen van ez a kortizol, ami a stressz hormon, és a kortikoszteroidok kortizolszerű hormonok, azok itt megemelkednek, amikor küzdünk, ugye akkor lejjebb mennek, és a kimerülés fázisában még följebb mennek, és itt van az a helyzet, amikor ezek a hormonok elkezdenek minket megbetegíteni. Ilona beszélt az allergiájáról, ugye? És hogy hát ugyanígy történik az allergiával is, hogy ilyesmi történnek ilyenkor az emberrel, hogy önkárosító anyagok szabadulnak fel ezektől egyfajta belső gyulladást hoz létre a stressz, és ez a gyulladás sejtpusztulást okoz, és mindenféle káros dolgokat. És hát kiemelem még, hogy a bélflóra, mert Ilona már fölhozta nekünk itt a székbekerést, és majdnem gondolkodtam, hogy ezt a címet kéne adni. A bélflóra is megváltozik attól, hogy tulajdonképpen ezek a stresszhormonok és egyéb ilyen önkárosító anyagok, citokinek, meg ilyesmik felszabadulnak. És amikor a belünkben megváltozik a bélflóra, akkor az a baj, hogy az bélflóra az egészséges immunrendszerünknek az alapja is. Itt vannak a cuki jó baktériumok, meg a nagyon rossz kórokozók, és ezeknek az aránya ugye elkezd megváltozni, és lényegében ilyenkor legyengül az immunrendszer, illetve hozzájárul mindez ezekhez az autoimmun hatásokhoz, tehát olyan kémiai hatásokhoz, amelyek a szervezet különböző helyein csinálnak nekünk bajt, és hát az agyban is sikerült ezt kimutatni, tehát úgy néz ki, hogy itt van például az asztma és a skizofrénia kapcsolatáról ez a cikk, ahol úgy néz ki, hogy a stressz a kapcsolat és nem a kortikoszteroid használat. Tehát, hogy nagyon hasonló folyamatok történnek. Újabb kutatások szerint megtaláltuk olyasmit, hogy bizonyos skizofrénia eseteknél az induló pszichózisban autoimmun anyagokat találtak, amik az agysejteket pusztítják, és meglepő módon, vagy nem meglepő módon szteroid kezelésre ezeknél, akiknél ezt megtalálták, sikerült rendezni a pszichotikus állapotot. De azért jegyezzük meg, hogy most nem menjünk haza szteroidot szedni, mert ez 100 esetből 6-nál kerül. Ez még nagyon előzetes tapasztalat, de nagyon fontos, hogy itt egész új tudások alakulnak ki, amik bízom benne, hogy apró pénzbe válthatóak lesznek. És hát
tudjuk, hogy mindezek a rossz körök, tehát amikor ugye a kimerülés szakaszába kerül az immunrendszerünk a stressz által, akkor egy csomó más dolog is történik velünk, és most nem fogom ezt felolvasni, mert úgyis elolvassák, és úgy sincs idő, de hogy mindezek tovább rontják ezt az egészet. Tehát ugye újabb rossz körök indulnak és fokozódnak, és ezekben mi mind azért, szóval nehezen tudunk mi ezekben mind segíteni, de amit Mezzina is mondott, hogy nem elég gyógyítani a rendelőben. Ugye szoktam én is mondani, hogy ne kezdjük pszichoterápiát, nincs otthon vacsora. Nem kell pszichoterápiát csinálni, mást kell csinálni. És hát kiemelném azt, hogy ezeket a gyulladásos folyamatokat, amit az előző dián fölemlítettem, az elhízás is fokozza a fenébe. És hogy hát most akkor ugye hozzátesszük, hogy mi meg adunk jó kis gyógyszereket, amitől el lehet hízni, és például ez is olyan, ami az antipszichotikus kezeléseknek az indikációnál ma már egy szempont, mert hogyha meghízlaljuk jól a páciensünket, akkor ugyanazokat az immunfolyamatokat erősítjük ezzel, amit egyébként kezelnénk az antipszichotikummal. Ez is egy olyan dolog, amiben néha többet ártunk, mint használunk, ugyanúgy, hogy a segítő kapcsolatainkban, amikor a reménytelenség és a fogvatartás kultúráját hozzuk létre, mondjuk a pszichiátriai szociális otthonokban, vagy toxikus közösségeket tudunk csak nyújtani, akkor mi is ugye részesei vagyunk, ahogy Bulyáki Tünde is látunk, annak, ami miatt a stressz károsítás, a stresszgyulladás létrejön. És fontos dolog, hogy például ilyen dolgok is számítanak, és fontos, hogy legyen egy darab függünk, hogy legyen kis erdő, amit átjönnek, vagy szóval ilyenek is számítanak, és hogy még az is számít, hogy például valaki úgy nőtt fel, hogy természetes környezetben van Kispárban, más lesz a bélflórája, és akkor már tovább megyek, hogy még az is számít, hogy milyen volt a bélflórája, mikor megszületik egy gyerek, tulajdonképpen az anya bélflórája már betelepszik az ő bélrendszerében, és az anya stressz állapotát tükröző bélflóra már is átment a gyerekbe és az ő immunrendszerébe. Tehát ugyanott vagyunk, amiket ma hallottunk, hogy mindennel összefügg, és a dédnagymama bélflórájával is számolni kell. No, hát még egy reform gondolat, hogy ugye ezek a helyzetek azért abból jönnek létre sokszor, amit Krisztáktól is hallottunk, hogy olyan borzalmas a stressz, hogy valamit kell csinálni. És hogy tulajdonképpen a drogok, alkohol és az a mennyiségű szanax, amit Magyarországon szednek, most hallottam, hogy minden magyar ember a csecsemőktől az agasságig egy évben 10 napig szed szanaxot. Csak a szanaxot Rivotril már nem is hozzá, hogy az azért összefügg azzal, hogy a kimerülő fázis, tulajdonképpen ami már minket, ugye azt kezeljük drogokkal, alkohollal, és egy darabig, ha mértékletesen használjuk, lehet, hogy még nem is tesszük feltétlenül a rosszat, tehát hogy az általomcsökkentés filozófiáját is vegyük figyelembe, mert nem reális ezeket teljesen abbaadni, amíg életeknek is pusztító eltűnt van. Ugye az már szinte közszáján az újságokban is látjuk, hogy beíródik a genetikánkba a trauma, főleg holokauszt tüdelőknél vizsgálták ezt. Egyébként meg vannak olyan gének, amik egy kicsit nagyobb ellenálló képességgel jönnek. Tehát azért mindig két oldalú a trauma, amit hallottunk ma Ilonától, ugye azt érzem, hogy Ilona génjeiben valami ellenálló képesség is be van írva, mert azt, ami hányan segítettünk Icának, azt mi már nem írtuk volna ki, amikkel ő keresztül ment. Valami lehet, hogy olyan is van, ami azért itt-ott még által használható. Én azt hiszem, hogy sokat tanulok én a klienseimtől, mert sokszor belegondolok, hogy én ezt már nem értem volna, hogy rá kiírni, és tiszteltem. Tulajdonképpen mi segítők is azért ilyen traumalovagok, vagy trauma barátnők vagyunk, társadalmi nők. Hát ez jó, mert szerintem ő egy jó ilyen sebzetsegítő
és ez egy nagyon profi is közben, ez az új identitásom. És ilyenek is vagyunk egyébként, mert tulajdonképpen az van, hogy akik így közel megyünk a traumához egy kicsit, mi is traumatizálódunk, ahogy Kriszta mondta, hogy bemegyünk és már traumatizálódtunk, és hát azt látjuk, és ebben mi Kéri Szabolcs magyar kollega is benne volt ebben a kutatásban, valószínűleg izraeliek bírják legjobban ezt a traumatot, nem tudom miért csinálni, és hát az látszik, hogy bizonyos mértékig versenyelőt jelent, hogy a traumákat megismerjük és segítjük a földolgozását. Hát mi mind szakemberek egy kicsit magunkat is kezeljük nyilván, itt is bejön ez a sebzetsegítő. Más helyzetekben viszont sokkal hülyékek vagyunk, már bocsánat, de nekem mindig eszembe jut erről a kutatásról. Az a nagyon tiszteltem, mint a kollégadom, aki zseniális, csináltam egy csoportot, zseniális, de az biztos az üvegajtóba bemegy kifelé. És végében a trauma lovagok azért olyan emberek, akik a közösségtől valami támogatást a konzervatőrösekbe adtak nekik elni, akik ilyen bölcsek, vagy mit tudom én kik voltak, mert biztos azok is belementek volna az üvegajtóba. Ezek valahogy így. Szóval semmi nincs a világban, aminek csak előnye van. Feleljenek. Na most hát azt már tudjuk, hogy ugye az áldozati körök azok magukat ismétlik, és hogy hát Icától szerintem az nagyon nagy, Ilonától nagyon nagy tudás volt, amit átadott nekünk, hogy van az, amikor már egészen átáll az agyunk, a lelkünk arra, hogy nincs is más. Tök természetes, hogy lehetnek. Ugye itt erre nagyon komoly kutatások vannak, hogy mi a neurobiológiája az ilyenfajta fölnövekedésnek, hogy egyszerűen már az agyunk más rúgóra jár. Ha nem ismerünk föl, és hát nem tudom, mondhatom azt, amikor a boldogság. Írónának volt olyan, hogy kért rivotrét, mert fura volt, hogy örül. Ez nem vicc, és ezzel beszélgettünk, és nekem egy idő kellett, még rájöttem, hogy most lehet, hogy semmi baj nincs, csak örülni. Vagy átélni, hogy boldog is lehet. És hogy hát valahogy innen kell jönni, vagy hát hogy sokszor ilyenekkel kell megküzdenünk, és hogy ezek a körök, ezek ténylegesen transzgenerációsan is öröklődnek, és hát ezt azt hiszem mindjárt látjuk a munkánk során, hogy valahogy az alkoholbeteg apuka lánya, az egy alkoholbeteg bántalmazott talál férnek, és így tovább. De viszont mindig lehetőségünk van arra is, hogy ezt megállítsuk. És hogy Elvire és Zsuzsa történetét a workshopon fogom majd elmondani, mert most arra már végképp nincs idő, de itt Összörgényi Nagyot már idéztük, ő is egy magyar, aki ő is Amerikában csinált karriert, és hogy tulajdonképpen megfogalmazza ezt, hogy vannak ilyen számlák, tehát az előző generációk, meg ugye az emberiség traumáival valahogy nem számoltunk el, az embereknek úgy kell meghalni, hogy nem szorította meg a kezüket valaki, és érzett velük együtt, hogy nem tették jóvá az ő szenvedésüket, akkor ezeket tovább visszük. És nagyon sokszor segítők is ilyeneket visszünk tovább. Én azt hiszem a Kapuván tartottam meg egy eladást, és ott jutott akkor eszembe a vonaton odafelé, hogy például miért lettem orvos. A szüleim közgazdászok voltak, és jó nevű, Harangozó néven már nyitva állt volna. Csányi Sándorral nyaraltam együtt, mert az anyukám tanítványa volt, tehát azóta már kicsit eltávolodtam. Születben és ilyen volt fiatal. De és akkor eszembe jutott, hogy például én 16 évesen arra gondoltam, hogy orvosnak azért jó lenni, mert azok mindig megélnek akkor is a háborúban. Mert egy orvost, ha nem pénzt adnak, de legalább lenni fognak neki adni. De mi az Istenért jutott nekem eszembe a 70-es években, amikor se kaja probléma, se háború nem volt ez. És ugye egy momentum ebből, hogy az apámat kiíratták a gimnáziumból, ahova csak őt tudta a családra juttatni, mert akkor volt a gazdasági válság, és házakat is elvesztették is.
Hát fel nem tudja, nem ez volt az, ami például bennem mozgott, és valószínűleg mindnyájan ilyen számlákat törlesztünk. És hogy sajnos valamikor úgy törlesztünk, hogy más valaki szenvedését visszük tovább. Nem mindig olyan jól törlesztünk, hogy mi helyrehozzuk, hanem sokszor úgy törlesztünk, hogy helyettünk is tovább visszük ezeket a kis ajándékokat. És akkor nagyon jó kis ötletek voltak ma itt a Ágotától, és hát majd a családállítók, és sok mindenki tud még ezt hozzátenni, hogy tudjuk ezeket a számlákat helyre állítani. Ezt csak fussuk át, de József Attilára mindig találok valamit. Hát ez van, igen, hogy ő ezt is tudta. Dunánál érdemes elolvasni, az egész mai program benne van ebben a versben. Itt a titkokról, ugye a titkok azok pusztítóak, erről ma már többször is szó volt, és tulajdonképpen azt üzenik nekünk, hogy valami olyan nagy baj, mondjuk egy kisgyereknek, akitől eltitkoljuk, mert csak a szépről szeretünk beszélni. Nem jól megküld egy zsidó. Most még miért tudja meg? De hogy ezek még jobban fájnak, ezek még jobban hatnak. A titok azt közvetíti, hogy valami olyan nagyon nagy baj van, hogy még meg se szabad mondani, mert már akkor katasztrófa lesz. És ezt látjuk nagyon sokszor, azt hiszem a trauma terápiákban, hogy valamiféle virtuális valóság lett a valóság helyett, mert a szörnyűségekről nem lehet beszélni, de ezek valami módon átfolynak belé, és hát ez a titokkultúra, ez társadalmilag is nagyon veszélyes, és ezért is nagy dolog, hogyha elmegyünk a másik János Pápa térre, és feldolgozzuk ezeket a dolgokat, és az, hogy sikerüljön dialógus találni, mert ezek a titkok aztán újabb bántalmazó köröket indítanak be, mert te zsidó vagy, nem is voltak üdvözben, de te meg vagy, te meg fasiszta vagy, mert Trianont emlegetted, ugye nagyon könnyen, és a politika könnyen ki is használja ezeket a titok, trauma köröket. Meg egy dolgot emelnék ki, hogy a trauma az nem terápiás kérdés. Elnézést a kollégáktól. Csináljuk persze mi is, de a trauma az a közösség dolga, és a világon mindig volt trauma, és mindig voltak rá megoldások. Tulajdonképpen jó trauma munka olyasmi, mint a gyász. Azt hiszem, hogy amikor elmegyünk együtt a gyászba, és együtt vagyunk érzéseket, stb. Megtalálunk, emlékezünk, és hogy valami ilyesmi, és hogy én azt gondolom, hogy az önsegítő és más ilyen társadalmi utakat, közösségi utakat kell tovább fejleszteni, mert egyéni terápiában a traumunk az egy több éves szörnyű küzdelem. Kellenek oda szemek, akik velünk együtt éreznek. Egy közösség, aki igazságot ad nekünk. Ezért kell a biszkupélát tudni, a bíróságra sokáig nem értettem, 90 éves volt. Mert azok, akik ott ültek, azok ott megkapták az igazságokat. És hát ez a mi dolgunk itt. Nem kevés tényleg, de nem baj. És hát ez mind jó persze. Még egy ilyen, ami nagyon fontos, ezek azt hiszem mindenkinek közhelyek már, de hogy nagyon fontos, hogy vegyünk ki a szokásos terápiás közegből, és igaziból a céklus, ebből sok mindent volt, ez a gondolat, ez benne van a közösségi pszichiátria etikájában, elveibe, és remélem a gyakorlatában. Ezt azért tartottam még fontosra, mert sokan olvasnak már erről, és valóban itt nagyon izgalmas dolgok vannak. Tehát úgy néz ki, hogy közepes evidencia támasztja alá, hogy a traumás konfliktusok immunterápiával hatékonyan kezelhetőek, de ezért vigyázzunk, de ezek ilyen szteroid meg olyasmik, mint az allergiára adó gyógyszerek, és hogy bizonyos gyulladás csökkentőkre is van előzetes adat, és nem csak traumás konfliktusokban, hanem szkizofréniában is. De ebből most leginkább az omega-3-at lehet
javasolni, mert ez nem káros. Tehát azért rájuk rá a panadóra, mert attól meg már betegséget kapunk. De mindenképpen erre felé érdemes figyelni, mert valami mozog. Aztán most ugye a bélflóráról már szó volt, nem mindegy, hogy mit teszünk, amit teszünk, azzá válunk, és újabb kutatások szerint 25-30%-a javul a depresszió, az étkezésünk, az nagyon egészségű. Japán ételeket is javasolják, meg olasz mediterrán étrendet, de hogy itt úgy látszik, és most már mindig felírom a klienseknek egy kis papírra, hogy miket együnk, hogy sok vitamin, sok nyers zöldséggyümölcs, ne főzzük meg, kevés cukor és liszt, és nagyon jók az ilyen erjesztett ételek, mint például a savanyú káposzta, amit én nem bírok megenni, de élőflórás joghurtot is lehet, mert ezek a bélflórára ható dolgok, szerintem a kovász is erjesztett. És hát ez kérdés, hogy a bio étrend, erre nem sokat találtam, de azért logikus, hogy ezek a autoimmun dolgok a kímélterhelésre is romolhatnak. Másik dolog, hogy ugye régen azt csináltuk, hogy valaki otthon feküdt és nem lehetett hozzászólni, akkor gyorsan csináltunk neki gondozási tervet, hogy milyen céljai kell, hogy legyenek, és hát ha akarta, ha nem nyomant. És Ilona példája azért is fontos, mert ő vele tartott egy pár évtizedig ez a mai pillanat. Hát, hogy mindenkinek van egy ideje, van, hogy 20 évig tart. Főleg, ami olyan hűlőt csináljuk, hogy csináljuk. De hogyha valakinek kimerülésben van a stresszrendszere, akkor az izoláció az átmenetileg megkönnyedülést okoz. Ez meg van így. És lehet, hogy egy kicsit szotérja modell, hagyni is lehetne. És az a tapasztalatom, hogy Szepesi kollégával van egy másik közös páciensünk, vagy volt, aki borzasztó állapotban volt, se beszélni se lehetett vele, és a véletlenül egy kicsit, nem tudom, be kellett jönni, akkor már nekiugrott a családjának, mert már ez olyan stressz volt, és hát nagyon reménytelennek látjuk, be kell vallani. De az apuka nyugdíjban ment, sok pénzük volt, 1 évig nyaraltak. De nem áll mentjen, hanem hova menjünk, kisfiam? Menjünk a villányba, de kb. Ennyit beszél. 1 év alatt bejárták Magyarország összes gyógyfürdőjét, mert ezt tetszett a fiúnak, és én nem is tudom, hogy lehetett ezt kibírni, mert beszélgetni közben nem lehetett ő vele. És 1 évben bejelentkeztek, én rettegtem, hogy megint valakinek megtudjuk, mert volt ilyen ott az előttérben. És akkor a páciens gyorsan kihajtottam az ajtón, hogy hadd jöjjenek be. És ez a fiatal ember, aki mondom, ilyen, és azt, hogy jó, vagy nem jó, tehát így ennyi volt verbálisan, azt mondta, hogy jó napot, doktornő, hogy van. Rosszul, már összeomlott a szakmai identitás. De keresem egyébként, tehát hogy itt ez is arról szól, hogy keresem az újat, és hát önöknek is ez jól fog tenni. Szóval ezt nem magyarázhatom máshogy, csak azzal, hogy ezt a stresszbőrbét visszakolták az apukával. És hát régen volt a szanatórium, és basszus, nekik volt igazuk, bocsánat. Mit csináltak? Jókat ettek, levegőztek, ki voltak a hegyen meg az erdőben, sütött a nap, beszélgettek, vigyázott rájuk mindenki, és semmit nem kell csinálni. Ezek, ugye, és valamiért úgy néz ki, hogy ezt kéne visszaállítani, de egyébként az egész pszichiátriából indult ki, hogy ilyeneket csináljanak a betegeknek, csak nem teljesen jó is. És hát még a legkínosabb kérdés, ez az illegális drogok című út. Most olvastam, hogy a marihuána demenciában hatékony, de fiataloknak nem jó. Megbeszéltem a barátommal, hogy a szociba majd megkérjük, hogy toljanak minket össze, és elszednek egy spanglit. Jó lenne, ezt nem a fekete piacon kéne majd megvenni. Meg kijött a pszilocibin, ez a varázsgomba, hogy az állati hatékony antidepresszívum. És hát ugye azt lehet mondani, hogy ők is ezt a stresszbőrtejüket kezelik, akik ilyeneket használnak, és akkor már beszélünk a koros pincékről Zsomonyba.
hogy mit kezelnek magukban a szomszédok. És hát, hogy tulajdonképpen azáltal, hogy illegálisan lesznek ezek a dolgok, azáltal lesz belőle negatív spirál, mert hogy kimutatták ugye a Genfi kollégák, Szülők kollega, hogy a heroin fogyasztása, a legális heroin fogyasztása, ami azért nem egy kis pályás szer, de hogy attól, hogy ott nem illegális, nem kell hozzá ölni, rabolni, prostitúcióban csúszni, hanem kap az ember egy hűmet, akik az ember szeretik és gondoskodnak róla és respektálják. Egyszerűen csökkentik a heroinfogyasztót, a saját heroin használatukat, amit ők döntenek el. És hogy ugye ebben a stressz gondolkodásban ezt egy kicsit másképp kell látnunk, mint hogy ezt hagyományosan szoktuk látni. Na, hát akkor Szóninótól még egy nagyon zseniális, ő is szokott nálunk lenni, megvan? Kicsit zakant svájci. Azért kedveljük egymást. Hát, hogy ugye ő állt ezt, hogy az elkülönítés helyett a folyamatosságot kell mindenütt keresnünk, hát ezek közhelyek, integráció, destigmatizáció, hogy a diszkrimináció helyett az jogok és egyenlőség, hogy ne a diagnózis nyomjuk, ezt mondta Mezzina is. A közösségi felé menjünk, és a deviancia kontroll helyett a normalitás felé kellene vinni az addiktológia megoldásokat is. Tulajdonképpen a fenntartható fejlődés az emberi sokféleséget is fontosnak tartja. Erről már tartottam pár éve egy előadást, de lényeg az, hogy a kreatív és előrevívő emberek nem az átlag emberekből kerülnek, és a NES mondta, tudjátok, a matematikus szkizofréniában élt, hogy az emberi sokféleség, a humán sokféleség ugyanúgy fontos része a fejlődésnek, a jövőnek, mint a biológiai sokféleség. És tulajdonképpen van egy kultúra, amihez mi kapcsolódhatunk, ez a WHO fenntartható fejlődés kultúrája, ahol most rájöttem, amikor volt szerencsém a WHO találkozón ott lenni, hogy ezzel nekünk mind van dolgunk szinte, mert mik vannak itt? Hogy ne legyen éhezés, szegénység, legyen rendes egészségügy, legyen továbbképzés, egyenlőség a nemek között. Meg aztán legyen például megfelelő város, közösség, fenntartható városi környezet, meg hogy tiszta energia, meg hogy a víz legyen, meg legyen természet, és legyen igazság, béke és erős intézmények, és partnerek a célokhoz. Nekünk ez mind fontos, nem? Most már tudjuk, hogy ez mind fontos, és tulajdonképpen nem kell más tennünk, mint bekapcsolni a fenntartható fejlődésért dolgozó sok-sok más embernek a munkájába, és is már egy közösségünk. És itt a mai konferencián erről is lesz szó. Marosi Bálint egy-két éve tartott egy előadást, annak emlékszik rá? Az építészetről, köszönöm. És ő elutazottam. Részben talán azért is, mert nagyon kirekesztett volt az ő gondolataiból a szakmájából. De ma a tanítványai eljönnek, és nekünk megmutatják, hogy hogyan gondolnak rá vissza, és hát ez mind a mi közösségünk. Nem vagyunk ilyen kevesen, nagyon sokan vagyunk. Úgyhogy jó munkát kívánok a mai naphoz. Szeretném mondani, hogy addiktológiai közösségi képzésre december 4-én még lehet jelentkezni. Még a végén. Ébredések, odaindulóban a vezetésével, és akkor most az ebéd szünet következik, és sajnos van egy csúszásunk. Szerintünk 4 óra